húzta a védekezését a vezetés tudatában, de mégis a legnagyobb dicséret az argentinái, hiszen a helyzetek sokaságát, kapufákat lőttek, és hittek abban, hogy ezt a mérkőzést bármilyen fáradtan is, de meg tudják fordítani, hogy ez egy elérhetetlen és sikerül. Látjuk a könnyeket, szenvedély azért van angol oldalon is, meg azt hiszem, hogy ettől a válogatottól is kaptunk szenvedélyt, de ez ma kevésnek bizonyult, főleg a mérkőzés hajrájában. Hajdúbi István azt mondta, hogy az angolok nem feltétlenül önmaguknak köszönhetik azt, hogy elveszítették ezt a mérkőzést, és ott egy kicsit mennyire Anglia veszítette el ezt a meccset. Hogyha kitértünk Angliára, tehát ez a meccs 100%-ig az a meccs volt, amire ez a keret az első pillanattól ki lett találva, főleg miután elvezettek az angolok. Ez a keret arra akár ilyen mérkőzéseket játszol, mint amit kellett volna egy 30 percet keresztül Angliának, és ezt a keretet Martunára adtál össze, szóval ezért furcsa az, ami történt. Hát az angol reakciók, amik most mennek, azok azért nagyon keményen egy mondattal foglalják össze, hogy láttak már összeomlást angol oldalról, ilyen szintű, és ami egyértelműen 100%-ig az utolsó morzsáig szövetségkapitánynak köszönhető, hogy ilyet még nem. Ugye a Buenos Airesben tényleg itt ezek a képek valamit visszaadnak, de az elképesztő, amit az utcákon zajlik ezekben a pillanatokban valószínűleg. Igen, Hát ezekben az években a Argentina folyamatosan szállít ezeket. Vagy az a kérdés, hogy hol szeretik a legfanatikusabb módon a társadalom minden osztályában. A dolgok az ország Argentina, amiben én nem tudunk másikat tenni, hogyha tényleg szenvedélyek meg fanatizmusról van szó, meg győzni akarásról, amit minden eszközt bevetnek, azt az első fél évben megmutatták ennek a sötét oldalát, hogy ez mit jelent, a másodikban megmutatták azt, hogy mi van, ha focizni kell, és főleg egy olyan argent, vagy Anglia ellen, hogy ez nem is mélyre lett húzva az angol válogatott, hanem az ötösre. Hát, itt aztán az lőtt kapura, aki akart, onnan, ahonnan akart, a Messi azt csinálta labdával, amit akart, és hát végül is ebből jöttek ugye ebből az első gól is, hogy az ötösön álló angol csapat nem ért ki egy átlövésre sem. Miközben ugye itt már az argentinoknak 4 védője sem volt a pályán, ott ültek onnan a Rashford, ott ültek onnan a Madueke, az Eze, a Saka, a bárki, tehát hogy itt csak be kell hozni akárkit, aki tud sprintelni, odaállítani, és már nem tud feljönni 20 emberrel Argentina támadni, vagy az is furcsa, hogy ugye Tuhár, aki össze a keretet, pótolog behívja a Csalobát, aki aztán egy másodpercet nem játszik, azt hiszem, a védőn, vagy valaki a Kobe Mainot, akit megint, hogyha van mérkőzés, és eddig nem játszotta, és bárkit odarakott a közé, és most is ezt történt, hogy inkább akkor az O'Reilly legyen a középpályás, ne a Main. Tehát, hogy akkor miért vannak kint ezek a játékosok? Szóval biztos el tudnám mondani, mi ennek a logikája, bár egyszerű volt a képlet, Anglia minden egyes mérkőzésen, ahol előnybe került. Ugyanezt történt Mexikó ellen, ugyanezt történt Norvégia ellen, és nem ennyire drasztikus módon, hogy akkor átállnak 5 védőre, most igazából nem is 5-re, hanem inkább 6-ra, és az ötösön próbálnak védekezni Argentinát. Argentina minden létező módon támadta a kaput, és teljesen egyértelmű volt, mert az ivószünetben arra beszéltünk, hogy ez abszolút kibírhatatlan, ez a mérkőzés ezzel a felfogással, miközben a Stones, akiről beszéltünk, ott volt végig a pályán, aki augusztusban játszott egymást követő 2 meccset, meg most ez a világbajnokságon. Szóval nagyjából így foglalják össze az angolok ezt a mérkőzést. Hát nehéz másképp, amúgy csak világos, és ezek a legfrissebb információk a különböző szakértőktől, amit Henrik is többek között tolmácsol nekünk, de most meghallgatjuk azt az edzőt, és Thomas Tuchelről most sokat beszéltél, viszont ott van a másik oldalon Lionel Scaloni, aki egészen komoly magaslatokba léphet, hogyha sikerül megvédenie a címét Argentinának, és azt hiszem, hogy már ezzel a VB döntővel is nagyon komoly magaslatban van. Bueno, una vez más que lo sienten como uno más, así que contentísimo. Gracias, gringo. Chao. Mindjárt beszélünk mindarról, amit itt Scaloni elmondott a csapat karakterét illetően, de azt már tudjuk, és annak tudatában elemzünk hamarosan, hogy a futballtörténelemben
Először vasárnap Spanyolország, Argentína finálét rendeznek a világbajnokságon.